Sziasztok! Barót Kincse visszatért. Sándorunk, aki hívőnek vallja és tartja magát, meglepően kedves jelzőkkel illeti azon kevés emberek egyikét, aki még emberszámba veszi őt Baróton és szóba áll vele. Két ujján meg tudná számolni azokat az embereket, akikbe még van annyi jó érzés és sajnálat, hogy leállnak vele dumálni, de Sándorunk maximálisan lenézi őket és hívő ember módjára mocskolkodik. A következő percekben megrázó hangfelvételek következnek. A mai műsor szereplője Levente, régi barátja, aki annak idején sok adásába szerepelt. Levente bűne annyi Sándor szemébe, hogy tisztességesen dolgozik kevés pénzért, de munkája túl primitív és szégyelnivaló, természetesen a sztár szerint. Levente, Sándor szavait használva, szemétszedő, az a szint, ahova ő nem alacsonyodna le, ő semmi pénzért nem rakná tiszta kezeit a szemétre, érthető is, hisz heti 2 fürdés igényességéről árulkodik. Na de elég is szavaimból, a hangüzenetek magukért beszélnek, hallgassuk hát meg együtt szavait. Én nem tudnám senkit sem bucskulni, de tényleg senkit nem. Még az ellenségeimnek se kívánok semmi rosszat. Nem, hogy ilyeneket csinálok, hogy mást bucskuljak videóba. De én nem ítélkezek, hogy én nem beszélek ki senkit. Mert Leventével jobban találok szó. Kivéve ugye, kivéve az, hogyha kell pótolni valamiben, vagy pénzről van szó, ugye, akkor ugye anyagiasabb, még nem olyan, hogy adakozó, vagy valami, ugye. Vagy ha kell szervezni valamit, s valahova menni, és pótolni, de azzal bajuk van. Persze Leventével is az volt mindegyikkel, hogy nézi a szórakozást is enni, de ha baj van, akkor nem tudom, mi áll Levente, mire képes, én jól tudom azt. Nem szeretem az ilyen embereket. Ha szórakozni kell menni, akkor jó vagyok, ugye? De ha betegségről van szó, vagy bajom van, akkor ezért mondom, hogy Levente nagyon fukarút, az az igazság. Nincsen intelligencia, értedik. Tiszta szégyen tényleg. Leventét lehordja mindenféle fukarnak, Levente csak szórakozni akar vele, de pótolni semmibe sem szeret, nem egy adakozó típus, mintha Sándorunk az lenne, évek óta látjuk mennyit segít az embereken. Ő az az ember, aki nem szeret kapni, csak adni, ugye, arra törekszik, hogy idős szülei életét megkönnyítse, bezzeg Levente. Na de folytassuk. Kicsi zseppénzből én nem, mondom, de nem is azért abból a kicsi zseppénzből, mert lehet, hogyha nem hirdetném az igét a csatornámon, akkor lehet, hogy küldtem egy 10-et, nem halok bele, de mivel ugye tudom, hogy én többet megteszek, mint az a 10 láj, amit elküldeném, ugye jóval többet megteszek, mert több 100 emberhez eljut, az igazság, ezek az ige videók, több 100 emberhez. Ige videókkal segít, melyeket makogva, unottan olvas fel, amelyekből semmit sem tanul, mert ha tanulna, nem művelné azt, amit. Őt nem veszik bele, mindom, akkor Levente pletyko, Baróton mindent elmond. Nem akarom már úgy járra szálljanak el, olyan pletyka az a Levente. Valamit hall, rögtön meccs, mondja tovább, írtad a városba. Nem szeretik. Már nagyon pletyka, mindent elmond a városba, írtad el. Pletyka nagyon. Vannak olyan dolgok, amiket még úgy megtárgya, minkedik a másik előtt is, nem jó, szerint. Persze, hát nem is mondtam, hogy most ugyanolyanok legyünk, nem mondtam én semmit. Nem is tudunk lenni egyformák. Parasztosabb. Én finom ember vagyok, intelligens ember. Hogy mennyire intelligens, meg ilyen, én nem kérdőjelezem, én nem akarom tényleg, hogy azt mondjam, hogy buta vagy ilyesmi. Csak parasztosabb, durvább. Ez az igazság. Levente parasztos és durva, míg ő végtelenül intelligens és finom ember, mint már említettem, ő nagy szerepet játszik idős szülei életének megkönnyítésében, ezért is vásárolt 3000 lejes drónt.
Elképzelése szerint ezért mindenki irigy rá zárójelben van is, amire Levente is irigykedik pénzére és sikereire. Különben így is irigykednek az emberek. Ha ajándékba kaptad, hanem úgy is irigyek az emberek. Ez van sajnos. Levente se nagyon írt. Hát irigy. Természetesen, hogy irigy. Annyira el van tárván magától, hogy mikor a drónon megy csak rá egy kis idő, rá egy-két hét után, amikor ő sem lájkolott a drónos videókat a Facebookon. Nem tudom miért, mindent szokott lájkolni, de a drónos videókat nem. Ez van az olyan ember, aki nem hív. Még egy picikét se hív. Levente fukar irigy és nem hívő, mekkora szerencse, hogy Sándor az, miután mindenféle utolsó szarnak lehordja, csodálkozik, hogy Levi zárójelben a kidolgozó ember, őt nem keresi, nem is értem miért. Azt se értem, hogy miért kerüli mindenki ezt az embert Baróton, hisz amint hallottátok, nagyon szépen és kedvesen beszél mindenkiről, hozzáteszem azt, hogy több ezer hangüzenetem van, ahol mindenkit szid. Mi haragút még mi is időt meg. Fogalmam nincs, nem tudom elképzelni miért. Lehet, hogy valami pletyka alakult ki, mert egy srác számít, valami Ádám, hogy Leventével még beszélek, és mondom, már nem beszélünk, és nem visszamondta az a srác Leventének azt, és ő megsértődöttem miatt, nem tudom. Hát de megmondom az igazat, hogy nem beszélünk, hát ha ő se ír rám egy cél se, én hogy keressen mit. Ő a kisebb, ő kéne keressen, és egyik a hogy vagy valami során nem ír. És akkor hogy várjál, hogy keressem őt. Én alkalmazkodjak hozzá. Én már nem, és amúgy is visszamaradtok. Negatív emlékek, ugye én nem akarok. A Levente is valami megharagudott, hogy miért fogalmam nincs. Lát valaki tiltotta a Youtube-ra, mert mostanában nem jön fel, láttam is, hogy Levi ott tiltva van. Én nem oldottam fel, mert ő rám írhatna. Ha érdekli annyira a csatornám, akkor rám írom, és amikor tiltva vagyok. Vagy valami ilyesmi. Soha egyszer se ír rám. De nem is fogok beszélni vele. Egyelőre úgy döntöttem, hogy a kevésbé durvább üzeneteket osztom meg veletek, következő videóban Lajoskának a szidását fogjátok hallani, de pánikra nincs ok, Levente még szóba kerül. Hisz Levi barátnőjét mindenféle fogatlan csúfságnak elhordta, a nő beteg lányát sem kimélve, ezzel búcsúzom tőletek és köszönöm a figyelmeteket, minden